Ha ön vagy barátai egy csodálatos természeti környezetben lévő, gazdag halállománnyal rendelkező horgásztavat keres, vagy felejthetetlen családi, baráti eseményeinek, összejöveteleinek keres ideális helyszínt, vagy csak egyszerűen pihenni, kikapcsolódni vágyik, akkor nálunk jó helyen jár. A történelmi Esztergom és a Dunakanyar vonzó közelségében a Pilis lábánál fekvő mesterséges tórendszer és a minden igényt kielégítő rendezvénypark, a Lógató, Esztergom kertváros keleti végén, Dorog határában mintegy 4 hektárnyi vízterületével, a tó melletti sétálóutakkal, kisebb látványtavakkal tarkított, kulturált pihenő és szórakozó parkjával kellemes időtöltést kínál a család minden tagjának. A Lógató horgásztó nevéhez híven elsősorban a horgászoknak garantálja a biztos fogást. A több mint 250 méter partszakaszról és 34 kiépített tégjéről kiváló horgászati lehetőséget biztosítunk a nap 24 óráján keresztül. A Lógató horgászversenyek ideális helyszíne. A tóban lévő halfajokat, a kóipontyot, tokhalat, afrikai harcsát, süllőt, fekete sügért, kárászt és keszeget folyamatosan a horgászás mértékében pótoljuk, így a nap végén senkinek sem marad üresen a szákja. A Lógatón kisebb-nagyobb horgász vagy baráti csoportok, családi és céges események programjainak lebonyolítását is vállaljuk. A tó mellett található 60 fős étteremben ízletes és bőséges ellátást biztosítunk, és garantáljuk kisebb esküvők, keresztelők, ballagások, születésnapi bulik és céges rendezvények színvonalas, kulturált környezetét és vendéglátását is. Amennyiben úgy döntenek, hogy maguk kívánják megvendégelni barátaikat, családtagjaikat, munkatársaikat, úgy az étterem mellett lévő kemence, grillező, bográcshely és üstház remek lehetőséget nyújt kerti partik, piknikek rendezésére. A Lógató nem csak egy, hanem több napra is várja látogatóit. A tóparti apartmanok stégjei kitűnő lehetőséget nyújtanak az éjszakai horgászatra. Az apartmanok tusolóval, hűtővel, tévével felszereltek. A lakók számára közvetlen a vízparton fedett helyet biztosítunk a bográcsozásra, grillezésre. Nagyobb családi, céges rendezvények lebonyolítására kínáljuk a tó északi oldalán közvetlenül a fák alatt álló 230 fő befogadására képes rendezvénysátrunkat. Esküvők esetén különleges lehetőséget nyújt a tó közepén lévő sziget, amely a boldogító igen kimondásának felejthetetlen romantikáját biztosítja. Az elegáns, ünnepi díszbe öltöztetett sátorban hazai ízek széles kínálatával, színvonalas, udvarias kiszolgálással várjuk vendégeinket. A Lógató kiváló lehetőséget biztosít gyermekes családoknak is a kikapcsolódásra. A hangulatos sétányok, a játszótér és az állatsimogató felejthetetlen élményt nyújt a család legkisebb tagjai számára is. A tél az évbúcsúztatás, a visszaemlékezés évszaka. A Lógatón nem csak az óév búcsúztatókkal vagy téltemető mulatságokkal, hanem vidám, igazi falusi disznóvágással és hamisíthatatlan hangulatú disznótoros vacsorával is várják vendégeiket. De ha csak egy téli sétára vágyik a ropogós havon, szívesen látjuk egy pohár meleg teára vagy forralt borra a télen is nyitva tartó vendégházban. Ha már járt nálunk, szíve visszahúzza. Ha még nem, induljon el akár még ma. Lógató, horgásztó, pihenő és rendezvénypark, egy hely, ahol jó lenni, ahol jó enni, és ahol mindenki jól érzi magát. Reméljük, mielőbb találkozhatunk.